Sziasztok! Szevasztok srácok, én Krisz vagyok, és itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban itt lesz velem Carlos. Sziasztok! És most egy nagyon durva challenge lesz, hogy 24 óra a játszótéren, de csak bemegyünk a kisboltba lenni, ilyen dolgokat megkóstoljuk. Másikat, innivalókat és ilyesmiket, hogy túléljük a 24 órát. Aztán segítek. Na, és amit mondott Carlos, indulhatunk. Srácok, mi megyünk a játszótérre. Ebben a challenge-ben segíteni fog nekünk Lili. Sziasztok! És Jessie. Sziasztok! Szóval 4-en leszünk összesen. Szóval most gyors elmegyünk oda és mutassuk a többit. Na, megérkeztünk a bolthoz. Megérkeztünk, srácok, mi a helyzet? Ciprus ABC-be megyünk jelenleg. Igen. Most bemegyünk, megvesszük a dolgokat, és utána megyünk a játszótérre. Megyünk a játszótérre. Majd ott jelentkezünk. Na, srácok, itt is vagyunk a játszótéren. Megvettük a dolgokat. Na, és jöhet a bontás, vagy kipakolás, vagy akármi is legyen. Van egy ilyenünk. Lássuk bele. A kedvencem cigirágó. Jó van. Adjál már. Mi van ezzel? Egy ilyen hamburger, nem tudom mi. A bímbázöld, ez nagyon sok Kettő videó van erről a cukorkáról. 3. Mi? Nem, te hülye vagy. Ja tényleg, bocsánat, ahogy mondtad, így 3 része van a bímbázöldről. Még egy hamburgeres, nem tudom, cukor. Mi van ez a szakora? Milyen kiborítok minden? Boríts. Hülye vagy? Nincs törékeny benne. Jó, van, itt van még egy hamburgeres. Most belemarkolok. Nyalóka. Hamburgeres. Ilyen savanyú cukorka, ez extra savanyú cukorka, meg egy ilyen, nem tudom mi. De ez nem savanyú, ilyet már kóstoltam. Ja? Csak ilyen furcsa íze van. Furcsa íz, aha. Ezt félre rakjuk. Melyikkel is kezdjünk? Természetes! Ezzel fogunk kezdeni. Bímbázöld. Most hogy legyen a challenge? Bímbázöld challenge. Nem tudom, minden téneszek meg. Az biztos, hogy te, meg a Lili játszotok ketten. Gyere! Jó, kibon. Ja, challenge. Hát, ez. Videózom? Na, kiveszek 2, magamnak meg a Lilinek. 1. Köszi. Hallod? Vagy döglött hal, vagy áfonya. Nem mondjuk ki, hogy áfonya, torta. Jó, nem tudom, hogy... Mint az innivaló rossz lenne. Hé, de ez nem ér kikapni. Meg kell lenni. Hallod, ki lehet köpni. Mióta? Itt elvesztem a videóból. Ja, jó van. De olyan challenge-ekben nem soha kikapni, a vicces videókat nézünk. Róla. Bevállalunk egyet mi és Jess? Nem tudom. Na vállaljunk. Várjál, adok neked Jessie egyet. Majd mi kiveszünk egyet. A hányásat adok neked. Na, akkor vigyázz. Oké. Jessie. Hú, de rossz volt. Nem tudom mi ez, de nagyon rossz. 3, 2.
Hányás lesz? Halott hal, vagy valami gyümölcs. Ez ilyen. Ti mindig írunk számot. Körte vagy nem? De gyerünk, 3, 2, 1. Na milyen? Azt vagy jó. Több ki, ha nem jó. Fúj. Hát eddig csak rosszak voltak. Többet nem csinálunk ilyet, ez kicsiknek való. Igen. Szofi megette mindent. Jöhet a rágó. Hú, ez érdekes. A cigi rágó. Ki kéne pontani, azt ki tudom. Csinálunk. Mind a 3-nak adok egyet. Tessék, Lili. Tessék, Jessie. Köszönöm. És tessék magam. Esen! Carlos. Esen! Carlos. Ja, neked is. Minek is hívott cigi? Srácok, figyeljétek! Ja, elszívok egyet. De is fogadok. Nekem valaki jött. Á, sajnos. Én is kifújtam, nem láttátok? Én is. Kimondtad a cikibet? Persze. De kézzel nem bírom. Dehogy. Amúgy pont nagyon hideg van. Fúj a szél, szóval nem tudom, hogy fogjuk átvészelni az éjszakát itt kint. Nehezem. Most átéljük egy hajléktalan egy napját. Kb. Igen, mint egy hülye. Szóval dobjam. Amúgy ott egy kuka, kidobom. Jó. Mindjárt jövök, srácok. Na, oké. Elolvadnék az ajkaidon. Mit ír? Hazudtam. Jó. Cső. Sajnos. Szerintem most ugráljunk egy kicsit, mert Igen. nagyon hideg van. Várjunk. Tintásni. Ülj le. Jó. Először a dolgokat, mert ki fogok ugrani. De oda az utcára. De ne nagyot, Jó. Olyan megver. mert ha beütöd magadat, még én is megverlek. Jó, legyen ma. Szerintem egy csúszda lesz az ágyam. Szerintem úgy jó is. Vagy max az asztal. Ugor ki. 3, 2, 1. Várja. Most. Jó. Srácok, jöhettek egyen tűnjátok. Ez el van törve? Srácok, figyelj, mutatok valamit. Aha. 3. 3,5. Nem, 2,5. Na most a Lili kedvence? Neked mi a kedvenced? Nekem itt. Seveik. A te kedvenced? Ülni? Látom. Igen. Na akkor most mutasd meg az én kedvencemet, gyere. Na. Neked mi a kedvenced? Az én kedvencem? Mi van, te sokkal? Most edzeni fogunk. Vigyázz. Csak ez nekem túl kicsi. Kb. Nekem is ez a kedvencem volt. Szóval, átjönjük ide. Azt a öcsé. Kibítsuk a bal. Már be is felegettem. Amúgy én is. Na figyeljétek, srácok! Káros, számolját, hogy hány másodperc alatt tudok innentől odáig állni. Aha, azt még én tudom. Jó. Na, 3. azt még én tudom. 1.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. Jó gyors vagyok. Nem. Most a Lili? Aha. Na. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Vajon megdönti maga azt rekordját? 10, Majd mindjárt kiderül. 12, 13, 14, 15, 16, 17, Ott nem ér, ott nem ér. 18, 19, Az 20, család. 21, 22, 23, én nyertem! Én nyertem, Itt a 23! nyertes. Most te jössz. Ezt most én jövök. Na most te jössz. Te jössz. Lehet túl nagy bőke. Menjél. Lehet. Számolhatok? Aha. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 12, Nagyon bevertem a vállam. Fáj. Kicsit nagyobb vagyunk hozzá. Ja. Mit csináljunk? Szóval én vagyok az első, mam lesz a második, és a Lili a harmadik. Ez szó. De én nem számítok, szóval Krisz az első. Carlos? Na, jöttek, most mutatunk valamit. Várjál, fel kell épülni, nem nagyon fáj a vállam. Jó van. Amúgy már süt a nap rendesen rám. De már álljon meg. Na, Itt hintáznak egyedül ne. a gyermekek. Gyermekek. Nem, most a Jesse videózom, mert te kell lesz. Igen? Igen. Majd videózok. Carlos, gyere! I show you bounce, look at this. Big bounce. Carlos, nézzük meg, hogy elvészek. Jó. 3, 2, 1. Na, de ne üljük el, már hogy te ilyen gyenge vagy. Befújod itt a fejed, nem jó. Ülj rá! Ülj rá. Inkább ibikorgázunk enni. Átbillenj. Na. Focisunk egy kicsit, azt is Hogy? azt a alatt, hogy mi az, játék ezt a alatt. Majdnem. Nagyon. És most nézhetjük, ahogy fociznak. Kicsit Bélán. Igen. Gyere a fűre. Nézd le, hol lerestél. Meg volt. Megint. Ki vagyok fulladva. Nyertem. Ó. Na.
Nem, rosszul csinálod. Gyere te. Gyere te. Olyak én? Nézzük, ti hogy tudjátok. Vissza... Srácok, most leteszteljük azt, hogy ki tud jobban Naruto-san futni, én versus Carlos. Én De kezdek. nézzük! Én kezdek. 3, 2, 1. Így kell futnom. Igen, így kell futnod. Ki a gyorsabb? Te jössz. Nem, ki tud jobban Naruto-san futni. 3, 2, 1. Start. Itt egy hangya a kezemen. Itt egy hangya a kezén. Nem, mit csinálsz? Nézd, van itt valami. Nézd, van ott valami. Mindjárt elkezdenek karatézni. Vagy boxolni. I have no enemies, I have no enemies. Oké, imádod. Viszlátok előtt. Megy a Lili is. Fáradtam, öreg vagyok már. Öregek vagyunk. Piszkos lett a nadrágom. Kit érdekel? Piszkos lett. Mert megdugták az ehivágy. Főleg a tiéd. Jó, most kipróbáljuk ezeket a nyalókákat, Cső. ami befogja a nyelvünket. 3, 2, 1. Majd savanyú. A kamu! Nem kamu! Csek. Behágom. Mutasd. Srácok, Tovább így. már este van. Igen, már nagyon fáradtak vagyunk. Szóval menni kéne aludni. Igen, gyertek. Várjatok. Ez lesz az állóhelyem. Nagyon leszeretnék menni, oda megyek. Aludhatok itt? Persze. De azért még elgondoltam. Én alszok itt. Én nem tudom még, hol alszok. Hát, Jesse majd megtalálja a helyét. Nézd, én itt vagyok. Itt fogok aludni, srácok. Most lepolom a homokot. Ne rám! Jó, bocsi. Menj arrébb. Ő ott alszik. Na akkor most mindenki alszik. Holnap jelentkezünk. Jó, egy. Pápá. Srácok, most hogy este van, Omlasz alszik, ezért megprankeljük. Jó, várjál. Ez nem a szar volt! Ez nem a szar volt! Haha, csak vicc volt, én voltam. Meglettél prankelve. Te kis szar! Most beverem pofádat. Srácok, már reggel van. Ezek még mindig itt alszanak, mint egy csövesek. Már felkeltem, és el kell mondjak valamit, srácok. Az helyzet, hogy nem bírom. Omlasz mindig megver, Krisz mindig megver. Előbb is megprankeltem, és megvert, értitek? Nem fogom bírni ezt. És ma megint. Ezek meg pont felkeltek. Mitől van beverve a képed? Miért kell most ezt felhozni? Omlasz megprankelt.
Krisz meg reggel. Ó, sziasztok! Gyertek ide, srácok! Mutatok valamit! Én már korán reggel ilyeneket csinálok. Mert ő testépítő akar lenni. Úgy, ahogy mondod. Akkor a reggel. Figyeljétek, srácok! Hua! Na srácok, letelt 24 órás challenge. Írjátok le kommentbe, hogy mit csináljunk a világ. Ja, Sziasztok! Még ne Sziasztok! köszönjetek el. Hogyha tetszett a videó, nyomassatok rá egy lájkot, és egy feliratkozást, ha még nem tetted meg. Sziasztok! Sziasztok!